Én azt gondolom, hogy az sokkoló, hogy egyes európai politikusok még most is a nyitott határok mellett érvelnek, meg arról beszélnek, hogy milyen pozitív hatásai vannak annak, hogy napi szinten ezrek, tízezrek áramlanak be ellenőrizetlenül az európai kontinensre. Holott már a teljes mértékben egyértelművé vált, hogy a terrorszervezetek kihasználják a bevándorlási válságot arra, hogy a harcosaikat, a terroristáikat Európába küldjék. És mi azt is visszautasítjuk, hogy egyes európai politikusok normálisnak állítsák be azt a helyzetet, hogy napi szinten 5-6-8-10 ezer ember úgy kell át európai országok között határokon, ahogyan akarnak. Mert ha közülünk bárki repülőgéppel utazik, néhány órá jöttem meg Kínából, és ki kell venni a fogpasztát, betennie egy átlátszó tasakba, hogy átvilágítsák, pedig tudják, hogy kik vagyunk, hova megyünk, addig napi szinten emberek ezrei, tízezrei mennek át úgy európai határkon, hogy nem kérdezik meg tőlük, hogy kik ők, hova mennek, honnan jöttek és mi van a csomagjukban. És ezek után csodálkozunk, hogy Európa soha nem látott biztonsági fenyegetettségnek van kitéve, és valóban csodálkozunk azon, hogy ezek után is még arról zajlik a vita, hogy akkor a mostani bevándorlási válság az lehetősége a terrorszervezeteknek, hogy bejuttassák a terroristáikat Európába, vagy nem lehetőség. Ezért Európának az az érdeke, hogy minél előbb tűzszünet legyen Szíriában, minél előbb meginduljanak a tárgyalások, Szíria minél előbb egy békés és stabil ország legyen. És szerintünk most nem időszerű arról vitázni, hogy a Majdan remélhetőleg előálló békés és stabil Szíriát ki fogja vezetni. Az majd a következő kérdés. Most először békét kell teremteni Szíriában, és stabilitást kell teremteni. És Oroszország nélkül nincsen megoldás Szíriában. Ezt is világosan kell látnunk. Oroszország nélkül nincsen megoldása a szíriai helyzetnek. Európa lemaradt a világgazdasági versenyben, és én azt gondolom, hogy egyre világosabb, hogy Európa nem fogja tudni visszaszerezni a versenyképességét akkor, hogyha nem alakít ki valami fajta pragmatikus, a kölcsönös érdekek mentén létrejövő megállapodást vagy együttműködést Oroszországgal, illetve az Eurázsiai Gazdasági Unióval. És ha már gazdaságnál tartunk, azt is elmondtam a miniszterhelyettes úrnak, hogy Magyarországnak az az érdeke, hogy a schengeni zóna fennmaradjon. Ugye a bevándorlási hullám biztonsági kockázatairól beszéltünk, de legalább akkor a gazdasági kockázata van a bevándorlási hullámnak. Látszik, hogy most már vannak országok, akik egy belterjes klubot akarnak alakítani, ez a bizonyos mini Schengen munkanéven elhíresült koncepció. Ezt visszautasítjuk, mert a hírekben azt olvassuk, hogy olyan országok lennének ebben érintettek, akik mindvégig a nyitott határok mellett érveltek, és minket azért bíráltak, mert a schengeni szabályokat betartottuk. Ma egyedül Magyarország tartja be a schengeni szabályokat az Európai Unió területén. Ma egyedül Magyarország mondhatja el magáról, hogy az ország területére csak úgy lehet belépni, hogyha az európai szabályokat tiszteletben tartják. A paksi szerződés kapcsán. Szóval nehéz nem észrevenni, hogy az Európai Bizottság politikai alapon választja ki, hogy milyen energetikai beruházásba köt bele, és melyikbe nem köt bele. A paksi szerződések minden tekintetben megfelelnek, mind a hazai, mind az Európai Uniós jogszabályoknak. Az világos, hogy az Európai Bizottság nem kifejezetten, vagy nem csak kizárólag a paksi beruházásnak, hanem a rezsicsökkentésnek is hadat akar üzenni. Tudjuk, hogy a rezsicsökkentés több európai vállalati érdeket sértett, a magyar emberek érdekét pedig szolgálta, és nem leszünk hajlandók feladni azokat a beruházásokat, amelyek Magyarország energiabiztonságát, meg a rezsicsökkentés fenntartását hivatottak segíteni.